show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby we are always shining bright. Sziasztok, én itt Balázs vagyok, és ez itt a Tomori TV, és ma az Ökonapra fogunk ellátogatni, és hát tartsatok velünk! A Tomori Pál Általános Iskola valamennyi munkatársa nevében sok szeretettel köszöntöm Önöket hagyományos Ökonapunkon. Pedig engedjék meg, hogy hivatalosan is felkérjük az osztályok diákképviselőit, hogy ebben az évben megkezdhessék munkájukat, és átadjuk megbízólevelüket, és kívánunk nekik eredményes, jó munkát. Hát az új tanárokat illik bemutatni. Ádám bácsit, az új testnevelés tanárt, hogy jöjjön ide ki. Gyere Ádám bácsi! Na kedves Ádám bácsi! A következő, ugye volt egy riport veled az online iskola újságba, és megkérdezték a gyerekek, hogy mennyi fekvőtámaszt tudsz csinálni, és te, ha jól emlékszem, azt válaszoltad, hogy hát bármennyi. Nem így volt? Gyere, mondd el gyorsan. Úgy volt, hogy megkérdezték, hogy hány fekvőtámaszt tudok megcsinálni, és az utóbbi időkben ez a Chuck Norrisos viccek, ezek nagyon mentek, és volt egy olyan, hogy Chuck Norristól megkérdezték, hogy mennyi fekvőtámaszt tud megcsinálni, és azt válaszolta rá, hogy az összeset. Én abban gondolom, hogy jó lesz, jó vagy fekvőtámaszban, de a gyerekektől megkérdeztem, hogy milyen feladatot adjunk neked, és azt mondták, hogy mi lenne, azt szívesen megnéznék, mikor itt a betonon te kézen átfordulást hajtasz végre. Biztassuk egy kicsit Ádám bácsit, jó? Edina néni, itt vagy közel, gyere légy szíves. Próbáljuk meg, jó? Aki tudja, segítsen Edina néninek. Mindenkit szeretném, hogy énekeljen, aki ismeri a számot. Miért te ismered? Hát még én sem tudom, hogy mi lesz, ezért mondom, hogy aki ismeri, az énekeljen. Artúr bácsi, merre jársz? Itt van Artúr bácsi, nagy taps, mert már félszegel jön ki. Persze ez nem igaz. Szia Artúr bácsi! Na, hát már volt éneklés, kézen átfordulás, valami kreatív dolog legyen. Hogy tudsz esetleg például valami vicces kézmozdulatokból valami kis meglepít nekünk ide varázsolni. Hát, Attila bácsi, most, hogy így rákérdeztél, véletlenül tudok csinálni a kezemmel kobrát. Egy kóbrát? Ki az, aki fél a kígyóktól? Az most ne csukja be a szemét. Na gyerünk akkor! Nagy taps Adrien néninek! Mit sütsz, kis szűcs? Társós hús sütsz, kis szűcs? Azt még is mondtam, jó? Na még egyszer együtt! 3, 2. Mit sütsz, kis szűcs? Társós hús sütsz, kis szűcs? És akkor Marian néni az utolsó. Előtti? Vagy utolsó? Szívesen elmutatnám nektek, hogy olyan emberek, akik nem hallanak, tehát siketeknek hívjuk őket, hogyan tudnak kommunikálni, és elmutatnám nektek azt, hogy szeretek járni a Tomori Pál Általános Iskolában. Hú, akkor ez mégis egy testhez álló feladat. Valakivel nem, mert nekünk van még egy Miklós bácsink is. Gyere Miklós bácsi!
Rajzolás még nem volt. Nem tudom, hányas voltál rajzból? Gyere, mondd el. Remélem nem buktál meg, mert most akkor nagyon ciki lesz. Azt mondja, hogy hát ez az. A jegy az mindegy is. Nagyon jó voltam a rajzban. Ezt majd hamarosan akkor láthatjátok. Akkor rajzolj nekünk valami kedveset, légy oly drága, arra a papírra. Hát nagy dolgot nem tudsz rajzolni, mert sok időd nincs rá. 1 óráig érünk rá ugyanis. De visszajövünk, érted? Biztassuk már valami huhogással, vagy valami, vagy tapsal, vagy valamivel. Hajrá, hajrá! Képzeljétek bele magatokat, hogy nem tudtok rajzolni, és muszáj. Választotta azt az osztály, hogy biciklivel jöttek. Csak a fele jött, az egyik része jött biciklivel, akik nagyon szeretnek biciklizni, vagy éppen volt bicikliük. A másik része, akinek nem volt biciklije, vagy nem szeretett volna, ők velük együtt BKV-val jöttünk. Tudod, így felesbe jöttünk mi. Mindenki azt választ. És a biciklisikkel ki jött? Krisztián bácsi jött a biciklisekkel, én pedig a BKV-sokkal. Értjük, köszönjük. Köszönöm szépen. Köszönjük, Judit néni. A vizsgatárgyak sorsolása. Kérem ide! És hogy örülsz, hogy a nyelvet a vizsgatanter és abból vizsgáztok? Hát szerintem semmelyik osztály nem annyira örül neki. Hát inkább történelmet húzott volna legjobban mind a két osztály. Úgy gondolom, hogy hát ez van, az lesz.